Buda Barna személyében új vezetővel erősít a Csodavár Nyíregyháza Inkluzív Fejlesztőközpont és Játszóház. Az új vezető új tervekkel és célokkal váltja Pázmány Viktóriát. Buda Barna 35 perc című műsorunkban elmondta, a Csodavár olyan lehetőségeket nyújt az eltérő fejlődésű gyerekek számára, ami máshol nem megtalálható Nyíregyházán. Ilyen lehetőség nem nagyon biztosítottak a szülők részére, mert van több helyen ilyen fejlesztési lehetőség, de a pici babát, tehát a megszületésétől kezdve vezethetjük ezeket a fejlesztéseket egészen az óvodáskorig, sőt, akik rászorulnak még az óvodáskor után is iskolába menetelünk, ez szerintem nagyon nagy lehetőség a szülők számára, és meg a szakemberek számára is, hogy ezeket segíthetik. Az új vezető azt is hozzátette, a Csodavár és az azt fenntartó Rejtett Kincsek Dón Egyesület célja, hogy egységesítsék azokat az oktatási feltételeket, amelyeket a gyerekeknek nyújtanak. A Dón Egyesület vezetése nagyon aktív a pályázati eszközök felhasználásában, illetve a pályázatokban. Több olyan nyertes pályázat volt, amivel ezeket a feltételeket biztosítani tudják, és azt hiszem, hogy ismert, hogy 2018-ban megnyílt a budapesti Csodavár is, amivel szintén az a cél, hogy Budapesten is tudják segíteni azokat a családokat, gyerekeket, akiknek éppen erre szükségük van. Buda Barna hozzátette, a Csodavár 2019-ben megújul, új játékokat és új terápiás módszert is bevezetnek az intézmény felhozatalába.